Vajon miért szeretjük mi ennyire a kutyáinkat? Talán azért, mert ők még akkor is szeretnek minket, hogyha mi rosszak vagyunk hozzájuk? Dr. Juharos Ágota és a két kutyája a gyógyításra adták a fejüket. Móci és Dömpi terápiás kutyusok lettek. De vajon a gyerekek, vagyis a gyerekekre miért vannak ők sokkal nagyobb hatással, sokkal rövidebb idő alatt, mint mi emberek? Talán éppen azért, mert a lelkükre hatnak ezek a kutyusok. A lélekre, amely ha akar, akkor mindenre képes. Ezek a gyakorlatok látszólag egyszerűek, csak hogy Dávid hiperaktív kisfiú, és eddig ennyire nem sikerült őt még lekötni. Marian pedig rettegett a kutyusoktól, és most végigmegy a padon, ott, ahol eddig félt, és átmászik az alagúton, amiről eddig hallani sem akart. Mindezt 2 hónap alatt érték el náluk Ágota kutyusai, Móci és Dömpi. Ahhoz azonban, hogy ezek a kutyusok így tudják segíteni a gyermekeket, kemény kiképzésen és vizsgákon kellett átesniük. A lényeg, hogy birkatürelműek legyenek és szótfogadóak. Szóval irány az origó, mert ugye ezek a kutyusok minden hétvégén tréningben vannak tartva Gyula bácsinál. Mind a 2 kutyánk vizsgázott terápiás kutya, ami azt jelenti, hogy kutyás terápiát végezhetünk vele. Ez Magyarországon törvény szabályozza a terápiás kutya tevékenységet. Ez azt jelenti, hogy gyerekekhez Magyarországon sajnos kórházban nem lehet még járni, de iskolákba, óvodákba tudunk menni, akár beteg gyerekekhez, akár egészséges gyerekekhez, és az ő fejlődésüket tudjuk is segíteni. Jelenleg szeptember óta járunk a Juhar utcai speciális iskolába, és már nagyon sok, nagyon jó tapasztalatunk van, tehát olyan gyerekekkel, akikkel nehéz kommunikálni, akik a beszédfejlődésük nem tökéletes, akik félnek a kutyáktól, akik a közösségben nem tudnak alkalmazkodni, azoknak segítünk az ő terápiás foglalkozásuknál, és a kutya olyan nagyon-nagyon jó hatással van a gyerekekre, hogy stressz csökken, a figyelmük hosszabb ideig fenntartható, hiszen olyan motivációs tényező a kutya jelenléte, hogy sokkal-sokkal jobban fejleszthetők ezek a gyerekek. Szóval a titok nyitja abban rejlik, hogy a kutya elvarázsol. Bennük jobban bíznak a gyerekek, mint bennünk emberekben. Hát nem elgondolkodtató. De vajon bármilyen kutyus alkalmas arra, hogy terápiás kutya legyen? A fajtáját tekintve bármilyen kutya alkalmas. Temperamentum vizsgával kezdődik a vizsga, ez egy nagyon komoly vizsga, ami alatt például 1 centire tartanak egy májkrémes kenyeret az órától, és nem kaphatja be, ha én nem engedem meg neki, vagy 6-an egyszerre nyúzzák fülét, szőrét, mindent, és a kutya nem moroghat, nem csinál semmit, tehát egy temperamentum vizsgával kezdődik, ez egy nagyon komoly vizsga, és ha ez megvan, ezen átmegy a kutya, akkor jön az úgymond terápiás szituációban, amikor gyerekeket hoztak oda, és konkrétan mind hoztak Kitty, simogatták, de nem egy, hanem 5 gyerek egyszerre visítoztak körülötte, kiabáltak, mindent csináltak, és akkor figyeli a vizsgabizottság, hogy a kutya erre hogy reagál. De nem csak a kutyáknak, hanem Ágotának is türelmesnek kell lennie, és értenie kell a gyermekek nyelvén. Csak a kutya a felvezetőjével alkalmas erre a feladatra, mert ugye nem mindenki tudja ugyanúgy irányítani a kutyát se, tehát itt azt is nézik, hogy én hogy bánok a gyerekkel, hogy bánok a kutyával, mert itt egy nagyon-nagyon szoros együttműködés van konkrétan a pedagógussal, jelen esetben a gyógypedagógussal. A gyógypedagógus mondja meg, hogy mi a feladat, én pedig a kutyával segítem ezt a tevékenységet végrehajtatni a gyerekkel. Gyakorlatilag erről szól a terápia. Ez onnan jött, hogy a kutyáit fejét, és egyáltalán... Hát ugye én eredetileg orvos vagyok, tehát a másokon való segítés nem áll messze tőlünk. A Réka természetgyógyászatot, és szintén benne van a segítéskészség, a gyerekeimet is így neveltem, tehát őkbe se. És itt volt ez a 2 okos kutya, akikkel már ugye a Gyula bácsihoz nagyon-nagyon régóta jártunk ide a Kisfaji kutyaiskolába, és a Mócinak már engedelmességi vizsgája is volt, és valahogy ugye én hiszek a véletlenekbe úgymond, és a sorszerűségben, ami nincs, igen, tehát valahogy most itt a média, nem a reklám helyett, de a tévébe akárhányszor bekapcsoltam, bármelyik adom, mindig valahogy a terápiás kutyákról, a segítő kutyákról, a vakvezető kutyákról. Tehát sugalták már neked, és csak valahogy jött az ötlet, hogy nekünk ezt kellene csinálni. És akkor már nagyon egyszerű volt, mert ha az ember akar valamit, akkor jönnek szembe azok a dolgok, amik erre rávezetik, és egy kedves ismerős, aki már Ajkán ezzel foglalkozik, ő által eljutottunk, hát nem túl közelre, mert Debrecenbe találtunk legközelebb ilyen helyet, ahol lehet vizsgáztatni, és ez egy nagyon-nagyon kedves, az alapítvány vezetője borzasztóan a segítségünkre volt, és szépen levizsgáztattuk a kutyákat. És mi Ágota célja, vagyis az általa alapított Kutyával egy mosolyért alapítványnak? Az én
távoli célom, hogy a kórházakba egyszer be lehessen vinni a kutyát, úgy, mint Amerikában, ahol ez teljesen bevett, Angliában és szerintem Németországban is úgy tudom. Tehát más országokban egyáltalán a kutyatartása kapcsolatban nincs ez az őrület, hogy nem vihetem be az étterembe, nem vihetem be ide. Ausztriában mindenhova be lehet vinni a kutyát. A kutya ugyanott jár, ahol én, ugyanolyan koszos a talpa, mint az enyém. Tehát igazándiból nem értem, hogy miért. Nos, még a terápiás kutyázás az annyit elmondanak, ugye, hogy mi a gyerekek közé járunk, nagyon-nagyon szigorú állatorvosi szabályzat alapján alkalmas csak egy kutya, és az alkalmasságról, amikor szó volt, ezt kihagytuk, de ez nagyon fontos. Ugye több fajta védőoltást is kell nekik fölvenni, mint a többi kutyának, és rendszeres állatorvosi ellenőrzés alatt nyilván beteg kutyával nem lehet gyerekek közé menni. Tehát így gyakorlatilag esélye nincs, hogy az ember a kutyától elkapjon bármit, ez egyébként is szerintem egy tévhit. De vissza a terápiás foglalkozáshoz. Ez a kisfiú agyvérzéssel született. Az orvosok nem sok reményt láttak arra, hogy életben maradjon. Ma már barátai vannak, és Dömpi segítségével fejlődik. Csinálok kis kezem, simogat, kedvesen, hegyesen, ütögjen, mérgesen. Mióta foglalkozol, Petivel? Szeptemberben kezdtem ebben az intézményben, és azóta én vagyok az osztályfőnöke. Még ez csak 2 hónap, de már az elejétől kezdve kutyás terápiát is elkezdtük, úgyhogy ez a 2 hónap. És mit tapasztalsz? Mi az, amit csak a kutyák tudtak nála elérni? Nagyon érdekes, úgy alakult idén, hogy a testnevelés órákat is én tartom, és hát megmondom őszintén, hogy Petit nagyon nehéz a testnevelésbe bevonni. Az, hogy fölmenjen a padra és végigmenjen rajta, az így egy ilyen 2 emberes munka, tehát az, így legalább az asszisztensem is általában ott van, hogy segítsen, mert nagyon nehéz a testnevelés órákba bevonni. Ilyet, hogy alagúton végigmenjen, ilyet még nem láttam tőle, megmondom őszintén. Vagy hogy labdát a kezébe vegyen testnevelés órán, az elég nagy erőfeszítésünkbe kerül, itt meg ugye, hogyha el kell dobni mondjuk a kutyusnak, akkor ezzel semmi gond nincsen. Ez az intézmény innováció tekintetében most a terápiás területen szeretne fejlődni. Azt gondoljuk, hogy egy módszertani kultúra mellett az egyéni fejlesztéseknek óriási szerepe van, különösképpen egy ilyen típusú intézményben. Keressük a lehetőségeket, és hála Istennek itt Kecskeméten egy óriási szerencsénk van, hogy dr. Juharos Ágottáig foglalkoznak a kutyás terápiával. Nyilvánvalóan hallottunk mi már erről, mert mint módszertani intézmény az ország különböző pontjaiban már elindult ez a fajta fejlesztés. A fejlesztés pedig azért hihetetlen fontosságú, mert akár a szociális kompetenciák terén, akár a kognitív funkciók terén hihetetlen eredményeket tud elérni az, hogyha egy élő állattal történik a kapcsolatfelvétel. És hát azt gondolom, hogy a mi gyerekeinknél is ez a rövid idő alatt már látszódik, hogy milyen szép fejlődés tapasztalható, és bízunk benne, hogy előbb-utóbb be is tudjuk mutatni országosan, hogy milyen eredményeket érünk itt el ebben az intézményben ezzel a kutyaterápiával. Szóval Móci, Dömpi és Ágota, akik azért dolgoztok nap mint nap, hogy egy mosolyt csaljatok ezeknek a gyermekeknek az arcára, köszönjük! Remélem minél hamarabb bejuttok majd a kórházakba is, oda, ahol fontos lesz a betegek lelke is, mert mint tudjuk, nem a gyógyszerek gyógyítanak, hanem az emberi lélek, az akarás az, ami csodákra képes. Ez a 2 terápiás kutyus mosolyt csal mindenki arcára, mert tudjuk, a szavaknál néha többet ér egy-egy mosoly, és akkor minden rendben van.